és útra kél a magyar válogatott Szöulba. Kezdjük Tiborral. Tibor. Köszönöm szépen, kiválóan érzem magam, és hát remélem meg is érkezünk rendben. És hát viszem magam az ázsiai kis tigriseket, remélem harapni fognak rendesen. Nem a csésze szélét, csak a feladatokkal birkóznak meg, úgy, ahogy az kell, meg ahogy arra felkészültek. Oké. Na, nézzük Editet. Edit? Rákészülve? Rákészülve teljesen. Izgalom a tetőfokán? Kicsit. Most még annyira nem. Jó, mi fog történni? Mi fog történni? Oda megyünk, versenyzünk egy jót. Felteszünk mindent, amit tudunk, megnyerjük, és hazajövünk. Szuper. Ákos? Mint új kerettag? Igen. Az a beszéd. Hát 3 óra alvás után elég pozitívan érzem magamat, de ez már megszokott számomra, úgyhogy én kész vagyok. Jó. Minden összeállt? Minden. Tejszín megvan. Tejszín megvan. Nyugalom. Oké. Csomagsúly rendben? Csomagsúly rendben. Oké. Hát akkor az egész csapatnak borzasztó jó utazást és egy óriási kalappal.